Olyan, hogy más csináljuk meg, mint ha én adom, vagy pohár vizet fele. De fújjanak! Hello, my name is Mark Carter and I come from the College Friends Primary School. I like fucking bitches, so yeah, come on baby. Hello, my name is Fed. Ferenc! Are you the waiter who speaks? Speak! De háromnál kuszvárunk aludtai. De mi van? Ülök. Hello, my name is Mark Carter and I come from the College Friends Primary School. I like ice skating and I'm 50 years old. Goodbye. Hello, my name is Robert Pastor. Hello, my name is Gábor Molnár. I live in Miskolc, but I was born in Szolnok. Hello, my name is Gábor Molnár. I live in Miskolc, but I was born in Az UFO! Az I live in Miskolc. I come from the Bácsony. Te hatod már hülye vagy? Ez mit felad? Megtosztom a fejed. Menj már! Sokbe toszom! Most mondjátok el mindannyian. De már ordítva! Megmondod elég! Menj már, Kristó! Na, 3. Na. 3, 2, 1. I come from Bácsony János Primary School, but But I live in Miskolc. Geci valakinek kurva haja van. Hello, my name is Ádám Német. I live in Boldva. Ne csinálj. Böbe. Hi, my name is János. János. Hi, my name is János. János közben. Hello, my name is... Mondjon! Hello! Jó estét Magyarország, Weber István vagyok és társam. Vissza kivetítve! Szújózoltál. Ennyi! Tessék! Fejezd már be! Jó estét kívánok, Szújóza! Újra már fájásnak volt. Jó estét kívánok, Szújó Zoltán vagyok, és kollégám Weber István. Na, a cikk káros hatásairól fog Inni nem szabad, zöld folyadék látható benne, és itt láthatjuk, igen büdös, de hogyha belekortyolunk, akkor bizony elég fura hatást érezzük el. Jut eszembe a múltkori, amikor egy gyerek megitta a ciffet, sajnos kórházba kellett vinni. Ne vegyenek ciffet. Miért? És most sporthíreink következnek. Bacsó Ákos álmokfutásba kezdett a DVTK meccsen, ahol sörös üvegekkel dobálta a Fradi játékosait. Cinke Csaba felvett két idiótát, és a fél ország röhögő görcsöt kapott. De nem tudom miért, mi csak a ciffet szeretünk. Vegyenek önök is ciffet. A ciff. Ciffiradóval jelentkezünk, a legjobb zsíroldó világon, de még azóta se kell, hogy mindig szart se ér. Mai vendégem Pásztor Robi. Ez a avasaljai alkoholista csöves, aki miért is hagyta abba a kondizást? Elment korizni csiribiri majom, tehát azért Nem volt idő. nem volt ideje, nem a geci. Nem volt idő. Közben megjöttek új vendégeink, a szlovákosok, Itt Noémi és Ákoska, akik nem tudják, de feljöttek, de csak na jó, menj ez az ég! A kopasz fejed lenyomom! Kicsöppent a cím! Basz meg! Gyerünk már! Ne fasz írja! Az megölik egyet. Nincsen zsebben. Kiment a cím! Ez nevű volt. Meine, Kleine, Bitch! Fuck you! Várjál már, he! Zöldre húgyozik a pirosra szó. Várjál, igen. Mit kíván, engedd már el! Mit kíván mondani? Faszt!
Állítsuk már le. Honnan van? Fasz meg! Ne fújt el! Ajja, gyere! Vagy melyik a legerősebb? Nyúl! Milyen nyúl, nem is így van. De nem ez alakított.